Na csácsó, mi csörtészt a csokoládés traktor kedik üdv a csatornán kiperélkedik egy szuper pörgős gameplay-el, mert nem adom föl, még nem robbanok szét. Egyébként a tegnapi, nagyon sokat gondolkoztam a My Summer Car-on, ugye tegnap próbáltunk belőle egy live-ot csinálni, ami nem igazán sikerült, viszont nem vagyok az a feladós fajta, olyan hamar, hogy lehet, hogy csak ezután a gameplay után fogom feladni, de gyerekek, nem fogom feladni, rájöttem, hogy sőt, nem hogy rájöttem, hanem igazából, nem tudom, tudjátok mi az a szó, hogy inspiráció? Az inspiráció az, amikor valami, bármilyen dolog téged inspirál, vagyis késztet arra, hogy gyakorlatilag csináld, mert lehet, hogy ez nem olyan rossz dolog. Például a kettő ember, igazából két darab ember inspirált engem ebbe, hogy ezt folytassam. Az egyik Bálint, a másik pedig Tamás. Bálint azt mondta, próbálta így kihangsúlyozni, hogy annyira nem szar ez a játék, csak az a baj, hogy rengeteletesen sok benne bug, meg még ráadásul rettenetesen nehéz megtanulni, mert az irányításától elkezdve a játékmenet mind gyakorlatilag eléggé nagy szívás. De amúgy nem lenne rossz ez a játék. Na, hát akkor én adok neki még egy rettenetesen hatalmas esélyt egy gameplay sorozatba, és viszont szeretném, hogyha segítenétek, okosan segítenétek, szépen aki ismeri a játék különböző aspektusait, az megírja nekem, hogy mégis mire lehet szavítani, meg igazából, hogy mit kell csinálnom, úgyhogy egyrészt, de várjatok, mert ugye a gameplaybe is, vagyis a live-ba is az volt, hogy gyakorlatilag írtatok mindent, ami ezt felállítsam, hát hogyha nem tesz neki jót így, írtatok mindent, hogy ezt csináld, azt csináld, ez a jó megoldás, az a jó megoldás. Csak az volt a gond, hogy lehet, hogy még jó dolgokat is írtatok gyakran. Viszont tényleg az volt a gond, hogy olyan dolgokat is írtatok egy 15 perces live-ba, amiket lehet, hogy majd 52 óra múlva lehet elérni a játékba. Például bugoltas ki ezt a izét. Leírtatok 200 dolgot, amit nem lehet megvalósítani mondjuk fél óra alatt. Úgyhogy ami éppen van a gameplaybe, ahhoz írjatok léci, írjátok meg, hogy kb. Mit kellene csinálni, hogy kellene csinálni a következő részben, oké? És akkor én ezeket elolvasom szépen, és akkor azt tudom hasznosítani. De tényleg ne azt írjátok, hogy mit tudom én, hú, lehet venni mondjuk ezt meg azt, meg lehet ezt találni, meg azt találni, ami valószínűleg nem lesz megvalósítva a következő részben, mert nem ott tart a keeper. Oké, aztán akkor próbáljátok meg, tanítsátok meg nekem ezt a játékot. Az alapokat tudom, amit én tervezek, az a következő lesz. Ugye, aki nem ismeri a játékot, az vághat, vagy annak elmondom, hogy most már nincsen kégván, meg most már nincsen teherautó. Úgyhogy ebből kell gazdálkodnunk, ami itt nekünk van. Egy darab traktor. Semmi, abszolút nincs több izéd, géped. Nincs több géped, ezért traktorral el kell mennünk a városba. Én azt tervezem egyébként, hogy traktorral elmegyek a városba. És még valamit fogok kitalálni, gondolkozok egyébként dolgokon. Addig még kiokumuláljuk, hogy mégis mi legyen. Elmegyünk a traktorra, úgy. Oké, fel is csatlakoztam, nagyon jó egyébként. Ezt is például tegnap nem tudtam, hogy kell. Oké. Veretjük, mint a veres egyházi, tudjátok. Elmegyünk itt. Aztán akkor, mint az őrültek, megyünk, és egyből a boltba megyünk, mert ugye az volt a problém, hogy mi elmentünk autót lopni, arra bezárt a bolt, ott azt várogathattunk 82 órán keresztül, úgyhogy nem volt egy kifizetődő az egész mauka. De Keeper most full máshogy tervezi dolgot, és rájöttem, hogy nem fogok izét nézni videókat, hogy jaj, micsoda tutoriál, hogy hogyan érdemes ezt csinálni, hogyan érdemes azt csinálni, hanem inkább csinálom a saját magam módján. Még ha szenvedősebb is, mert az úgy frankobb. Yeah? Így megáll, ugye? Nem akarom pazarlni az üzemanyagot. Kicsit öreg van a gumi a verdár. Jaj, az a futás meg, hogy miért ilyen lassú, ezt ette vadul a keeper kevényen. Na, amire szükségünk van, ezt visszük magunkkal. Várjál, ezt berakom inkább a kabinba, jó? Ez a kabinba lesz. Viszünk két kannát, azt megtöltjük. Viszünk kaját bőven, mert nehogy éhen veszünk.
visszük a kalapácsot, hát ha kell. Most azt mondjátok, jaj, lehet kalapács, nem kell, ki lehet bugoltatni ezzel meg azzal. Ja, meg az ilyen bugoltatásokat, meg hogy különböző... Én ezt sose szerettem egyébként kihasználni a különböző játéktechnikai hibákat, mert nem, most ne az legyen, hogy mitől elérsz. 80 ezer pénzed lesz azért, mert ki tudod bugoltatni a mit tudom én mit valahonnan, valamilyen sörös ládával, vagy akármivel, hanem tényleg a játék szerint játszunk, érted? Most a bugoltatás akkor ennyi elővel csiteljei bele pénzt, aztán megvan, nem? Olyan nem ugyanaz. Na, akkor ez megvan, azt már veretjük is ám. Annyi, hogy ezt a ládát bedobom. Jaj, az miért ilyen lassan? Nem hiszem el, futni nem tud ez a karakter egyébként. Ebben az országban futni ezt nem szeretnek, vagy micsoda? Valószínűleg mi? Na. Ezt akkor nem is tudom, hova rakjuk. Ide rakom magam mellé. Enter driving mode, jó? Oké. Okay. Jó. Aztán mondjátok, ha hülyeséget csinál ki per bármit, jó? Na. Oké. Okay. Kézifék ki. Hibe vagyunk. Oké. Okay. El is indultunk, csodálatos. Nyomjunk neki egy országot egy. Országot kettő. Országot három. Jól van, oké, gyerekek, iszok is egyet. Kirobja így, szélvédő? Nem mi? Visszapattadik. Az neki küldte a szélvédőnek. Jól van, oké, gyerekek. Akkor csaptuk neki. Akkor a következő, de én egy teljesen, nem tudom, biztos csinálta más is, de nem úgy akarom csinálni, ahogy más csinálta, hanem inkább egy kicsit máshogy. Szóval úgy csinálom, amit nem láttam videóban, mert igazából megnéztem a tegnapi live előtt, megnéztem kettő darab videót, azt, hogy hoftusra, érted, hogy hogy kellene kezdeni. Ugye a kettő csávot tök különböző képen csinált, az egyik az motorra elment az autóért, berakta hátulra, a motort visszajött. Na. A másik csávó eljött traktorral, és ott hagyta a traktor. Nekem az a kettő meg egyik se tetszik. Például azért nem tetszik, mert ha motorral megyek, nem tudom elhozni, nem tudok elmenni a boltba. Ha traktorral megyek, ott kell hagynom a traktort. Na. Majd végig is traktorral megyünk, de nem fogjuk ott hagyni a traktort, meg az autót sem, mert a képer kitalálta, figyelj. Higgyétek el, hogy ez jó lesz. Csak belemenjen az izébe. Wifi zárat, azt mondtátok, kapcsoljam ki. Jobb lesz nekem, nem tudom miben lehet jobb, de biztos jobb lett. Ja, egyébként szerintem ez semmivel nem lassítja izét, a gépet, ez a pótkocsi. Legalábbis én nekem nem tűnik úgy, hogy lassabb lenne. Jó, most marhára figyelünk, először nagyon gyorsan elmegyünk a boltba, megveszik a dolgokat, remélem, hogy észbe tudja tartani nagyjából a keeper, hogy mit kell megvenni. Mert ha nem, akkor baj lesz, nem kicsi. Kapcsoljunk egy rádiót. Copyright a zenét. Jó, így lehet berakni zenéket is, ugye? Nagyon jó. Jó, és akkor hazajövünk, Veszkaján, Piák, minden, azt nekiállunk összerakni a vérbe. Ja, meg dolgozni fogunk. Ugye, ha jön meló, akkor a melót azt írjátok meg, hogy tudom megkülönböztetni. Remélem, még csak izé, traktoros meló jön, ugye, favágás. De ez már nem megy lassabban, mint a másik, várj, F9. De egyébként egy hátsó felső nézetet az istenek nem tudnak berakni 80 év alatt ebbe a játékba. Néha egyébként ezért is vagyok dühös, mert mit tudom én, nem, mert egyszerűen nem hajlandók a készítők foglalkozni olyan dolgokkal, amik evidensek lennének, érted? Már most nagyon csodálatos, hogy van egy ilyen nézetünk. Tényleg esküszöm, de nem kellene valami más is, hallod? Nem kellene esetleg egy-két feature még, hogy mit tő, külső nézetben tök jó, vagy körbeforgatható kamera? Tök jó, oké, hogy nem akarják lemodellezni az embert, de hát így is látszik, hogy nincs lemodellezve, mert nincs, nem ül bele senki a traktorba. Na, búzatábla is van, gyerekek, mindjárt nekiállok aratni. Hát tiszta olyan feelingem van, hogy mindjárt megyek oda. Na, Ljubljanába megyünk. Egyébként, ja, még egy mapot, nem azt mondom, hogy legyen map, mert ugye valóságban sincs map, hanem legyen egy térkép, amit előveszel, előhajtogatok, kirakom az a kocsi szélvény, aztán legalább is tudom, hogy akkor mi a szituáció. Mert ugye nem kell, hogy jelezzen engem rajt. De hát ilyen dolgoknak én marhára tudnék örülni. Nem hiszem, hogy nincs, biztos van olyan community ennek a játéknak, hogy tudnak írni a készítők fórumon az emberek, hogy te figyeljél, már tök jó lenne egy ilyen. Meg szerintem írják ki is. Írják is nekik.
Jó van, várjuk neki ám, mint az őrültek. Lehet, hogy diffit kikapcsoltam, kevesebbet eszik, ugye? Nagyon jó. Remélem, nem bugolnak ki a cuccok a platóról, ugye? Remélem, bízunk benne, mert akkor nem lesz kalapácsom. Ezek a cuccok, hogyha elvesznek, akkor ott is el is vesznek örökre, ugye? Például elvesztek egy kalapácsot, kezdhetem újra a játékot, mert sose lesz meg, ugye? Ez ugye akkor baráti, jó van. Gondolom bólogattok. Hát igen, kép olyat nagyon rá fogsz faragni. Ne. Oda dobtál műszerfalra. Elvileg bárra, mindig ott álltok bárra, majd feltérképezik a többi helyet is. Ja, egyébként írtátok, hogy ugye jobbra. Már rájöttem, hogy miért jobbra írtátok ez alatt, hanem azért, mert ugye lehet menni jobbra, de akkor autópályán vagy mi a frankomcon megyünk, csak ott ugye megállíthat a rendőr. Aztán megbüntet, mert ugye piálni nem kéne. Gyerekek, így szabályozva járva, nézzétek. Nyílen megyünk. Jó van, órát is írtátok ugye, hogy van, nem is tudom melyikkel, az úr. Csak ugye nincsen órám, nem tudom, úgy kell megszerezni. Most akkor lesz. Jó van, nincsen semmi gond, gyerekek, most nagyon próba kipör. Az a baj, live-ba ugye most így például itt jönnék, akkor folyamatosan írnátok olyan dolgokat, amiket lehet, hogy elgondolkoznék, hogy megvalósítok. Azt már közben meg valószínűleg nem is lehet megvalósítani. Jaj, figyeld, micsoda idő, árok. Oké. Nagyszerű. Ja, igazából ugye nekünk most már nincsen izék, vanunk. Az a kék autó. Kis busz, az nincs meg. Meg nincs meg a szippantosi, azokat majd öregapánktól lehet elkérni. Megszerezni, iszogatni kell vele, meg mit tudom, én láttam róla egy-két dolgot, de azért majd úgyis részletesen leírkáljátok. Az a lényeg, hogy cseszheti a kipör. Még egyelőre nem tudja megszerezni. Ott volt egy paraszt. Ja, úgy lehetett volna sinem rövidíteni, hogy ide értem volna ki, ugye? Ugye vágom. Vágom. Meg izé kellene nekem, ugye? Azt nem is tudom, hogy ezt hol lehet megszerezni, gyerekek. Ha... Ja, kerek, GTI kerekeket, ha meg tudom szerezni, akkor nem kell a jövő, nem kell a darazsas. Na ugye vannak a darazsas kerekek. Jó van. Kapjuk neki. Jó van, haladunk gyerekek. Haladás MGTS. Nézegettem egyébként modokat, meg van ilyen free camera board, meg mindenféle játékhoz. Meg izéket lehet ugye ilyen templateket berakni, ami az autónak megváltoztatja a dizájnját, meg lehet venni a boardba. Hát azok például tök jók, legyen ilyen kiperes dizájn, biztos lesz a verdán. Szerkeztek egyet, nem letöltök, hanem ugye szerkeztek. Photoshop-ónyi lehet. Ilyen PNG file, ha jól láttam. Na, csak hát jussunk el addig, hát nem tudom, még az életben nem raktam össze ezt az autót ebbe a kocsiba. Hát remélem, hogy nem tényleg az is... Mondtátok, ugye van mentési rendszer, van, értem én, hogy van mentési rendszer, mert lehet pisálni, azt akkor mentesz. De egy olyan mentési rendszer, hogy például most vagy valamit kipróbálok, akkor előtte mentek, és akkor vissza tudom tölteni, érted. Persze kilépek aztán úgy, ugye, de hát mit tudom, több mentés is volt, tudjátok, hát a log drive az ehhez képest egy atombillanás ahhoz a mentési rendszerben, nem? Hát ott milyen dolgok vannak, ott egy csomó mindent tudsz. Mert tudsz külön menteni, így, meg ott, meg amott, nincs semmi baúj. Várjátok, itt van a szerelőműve, itt még nem állok meg. Traktorral Advancus valaki írogatta megállás nélkül. Jól van. Kispolák, szevasz. Elvileg a kispolákkal ott lehet stoppolni, ugye? Megyek, mint a messzes most egyelőre. Egyébként ezzel a traktorral nem rossz mászkálni, csak egy kicsit lassú. Mármint olyan kis biztonságban érzem magam, mert ha gyorsan megy a kiper, akkor megdöglik. Oha. Az a vissza kellett váltanom, hallod? Ha? Ja, ez fordulatszámmérő, ha látom, na. Nagyon jó egyébként, Franco. Most egyben a városba megyünk, mert megint lekésem a boltot, azt 3 órát kell várnom, akkor izével szívérgörcsöt kapok, hallod?
Biztos, hogy akkor izé rohamentő elvisz engem innen. Na, gyerünk. Indul meg. Várja, mi a... Megint le van kocsodálva. Jaj, gyerekek. Indul be. Egy már főre. Mekkora lejtő ez, gyerekek. Izébe megy, hallod? Szántóföld 8-ba izé, egybe akar csak fölverni, da. Mindjárt adok neki egy kettest. Nőgy. Hármast. És egy országutat. Egy országutat kapcsoltam neki, jól van, hallod? Ez egy kicsit nehezen akar fölbottyogni. Itt meg szabályozom, Erna. Jó, ja, itt próbálkoztam valamit. Ja, nincs ezzel ebbe. Ja, jó, elhiszem. Ja, valami hang. Finni csodálatos muzsika lesz biztos. Ez a nyelv is nem tudom, nekem annyira íze ilyen szürreális nyomasztó. Az egész játékban van nekem egy ilyen szürreális nyomasztó érzése. Meg tudjátok, milyen érzése van? Tudjátok, mit kellene állítani ebbe? Rájöttem, hogy mi zavaró. A íze, a minek nevezik? Kameraszög. Mármint úgy a kameraszög, hogy olyan, mint egy kulcsukor átnéznék mindent. Olyan fura. Lehetne szélesebb látószög. Látószög jobban van. Az neked. Nem tudom, hogy eddig így kijönne, és akkor mégis olyan... Nem, mégis nem lenne ilyen klausztrofób érzésem az egészben. Olyan érzésem van, ezt hiszem. Nincsen nektek olyan? Hát remélem odaérek, more. Remélem odaérek időbe. Nem tudom hány óra van, fogalma sincs a játékban egyébként, fogalma sincs hány óra. Azért ne haragudjál meg, a 1995-ben játszódik, vagy... Igen, azt hiszem. Azért... Egy izé, egy karórája az embernek nincsen, az már nagyon szomorú, nem? Vagy mit tudom én... Vagy egy Nokia... Mit tudom én, 3310-e. Ennyi. Elvileg most már lassan jön a város. Remélem, hogy jó lesz. És visszafele jövünk, akkor jó leszünk, jó leszünk, mert... Veszek izét, veszek... megpróbáljuk izé a darazsákat megölni. Jó? Fú, gyerekek, ez nem... Jaj, már előre félek az agyfasztól, hogy itt... Mennyire fogok megbalandulni ettől a játéktól. Itt kell bemenni, ugye? És mondtad, GTI kerekek is itt vannak valami pajtában. Aztán kalapácsot, mindent beverjük az ajtót, ha úgy van. Ott lehet az a pajta, ugye? Mondtad bal oldalt. GT kerekek, nem GT. Ott lehet benne, aha. Lemegyünk ám oda. Csak először jussak-e, figyeld meg, biztos bezárom volt, amire odaérek, hallod? Kettes, tettem neki egy kettest. Egy ma. Jó. Ez az. Ja, lehet, hogy itt kell bemennie. Tehát benézte. Paskaláda. Nem, ez már a falu. Jól van. Vagy nem, ez még mindig nem a falu. Hallod, mennyire messze van már, megbordulsz. De itt jön a falu, nem? Micsoda bálág vannak, gyerekek. Izé, be van csomagolva.
Nem lehet eljönni dolgozni? Izében, napszámba? Közmunkásnak? Utcasöprés akármicsoda? Halló, de tank benzint megeszünk, amire odaérünk. Sose érek oda, bazzak. Még ez a map, hogy mekkora te Máriában, hallod? Tényleg idővel kellett volna jönni, hajóval. Menjél már, bazzak, menjél már. Sírom, esírom magam, hallod, amire oda érünk. Hát ki rázza a vesévet? Vesekövel nem lesz gyerekek ebbe a traktorba. Gurognak a sörös üvegek. Jó van, ide érünk lassan, jól van, jaj de jó. Jaj de jó. Foci pálya. De jó, jaj de jó. Remélem nyitva lesz a bolt, ha nem megbalondul a képer, nem kicsit. Megjöttünk Petyre falvára, vagy nem tudom mi ez. Jó van, oké, reméljük nyitva van a bolt, bore. Jövök. Nyílen. Hát azt sem tudja, de vagy ugye kiderül. Oké. Nézzük, mi a szituáció. Gyorsan belejövök, hogy nyitva van. Ez a futás, gyerekek, beszélsz. Jó, még nyitva van. Jó van, tankoljunk. Aha. Takár. Be dízel kell, ugye? Tettor. Ez fogalmas, így hogy kell lám. Most tölti, ugye? Jó. Csak valakit kell tenni, jó van. Ez egész jó működik. Nézzen, teszünk a traktorba, kettő izébe meg rakunk benzint. Vagy mondjuk a hajóval tudnék közlekedni, ha izét raknék bele, ugye tízzel raknék a izébe. Oké, jó. Jó lesz ez, jó lesz ez. Kipör most kezdett rájönni. Kezdett rájönni, kell ráérezzett a dolgokra. Jóhaj, parázok ám, mit cseszek el. Fúra tesszük a traktort. Na várja, vissza kell pattintani. Hogy? Oké, akkor kárna. Az egy kicsit meglepő tud lenni és mulatságos, hogy néha ugyanazt a műveletet idejével csinálod. Na, bebugoltunk. Jó. Néha ugyanazt a műveletet izével csinálod, F-fel, például kézikon megjelenik, valamikor F-fel kell csinálni, valamikor izével csinálod. Minek nevezik kell? Sima mi az valamivel? Na, várjál, kettő kardág van. Csak fele zárjon addig a bót, bazze. Szerintem ledobom, mert előbb is itt bebugoltuk. Hogy? Ezt így fogom meg, ugye? De várj, az egyik az gázolaj, a másik az meg benzír. Alapba azt tudok rakni. De figyelj, mi ez? Ja igen, ez... Hogy? Ez a benzíres, ugye? Tedd le. 98-os. Jó, másikban akkor csak dízel. Jó, értem. Legyen üzemanyagunk. A hajó az dízellel működik elvileg, ugye? Most azért összeszedettebb vagyok, jó vagy? Ebben meg akkor rakunk dízelt. Volt is benne egy kicsi, vagy mi? Jó, egész jó vagyunk. A motorban meg keverékkel, úgyhogy kell vennem kettő tézét adalékot elvileg.
Ugye van motorunk, már nem tudom mire használom azt. Google-ok? Nem. Ja, ez marha idegesít, hogy le kell googolni az a cuccokért. Na, jó, ez így nem lopják el gondolom. Na, testvérem, akkor ezt kifizetném. Hát jó, drága volt testvérem. Na, mi az, amit kellene venni? Ez hogy kell? Veszünk 2-3 sört. Mit vegyük még? Kaját kellene. Várj, aksig van. 2 tűzze vagy a kell. Motorolaj. Veszek 2-t. Ez mi? Fékolaj 2. Legyen bőven, gyerekek. Várja, ez kelleni fog. Szíjat veszünk. Ez mi? Gyertya. Hány van ebbe? Nem tudom hány van. Olajszűrő lehet, hogy kell. Fogalmam sincs. Ez is biztos kell. Ez mi? Kávé? Csak jó. Jó. Kája kellene. Hordad. Ez mi? Ketchup. Ez nem tudom mi. Veszünk. Faszén nem kell. Milk nem kell. Kaja kellene, sok kaja. Oké, gyerekek. Na. 2400! Jaj, testvérem! Drágaság van, hallod? Jaj, valószínűleg megint valamit vettem. 79, nem tudom mi volt ez. Jaj, gyerekek, várjatok, ki kéne pakolnom. Hallod, ez... Megvettem a bótot. De ezt ettől vadul a keeper, hogy nem, le kell googolni mindenért, bazza. Kiszórok mindent, azt ide járok, vagy nem tudom, mit csináljak. Oda szórok mindent, de már kezd este lenni, úgyhogy lehet bezár az a hülye. Ez mit vettem én? Ja, ilyen idő, kormánybénőt, bazza, ez aztán kellett, nem tudom mennyi drágáért, hallod, itt megvettem. Hol vannak a kolbászok? Benne táskában? Vagy hol vannak? De nem ám eltűnik valamim. Elhordják a feketék. Várja. Ott van benne a söröm, bazze. Testvérem. És akkor itt megvan minden? Várja. Hol van a izé? Hol vannak a táskák? Voltak táskák. Te nehogy bebugolt, hallod? Nehogy bebugolt oda, mert megőrülsz. Hallod, ez... Ja, itt van, jó. Na, már majdnem kezdtem megbolondulni. Ez mi? Kipufogó tartó. Jó van. Ennyi van, ennyi a táska? Nincs más haver, hallod? Nehogy átcseszél, tuti? Most azért jöttem be körülnézni, hogy nincsen, neve loptak-e valami. Maradt 244 pénzzel, hát ezzel nem megyünk-e búcsúba, mi? Jó van, gyerekek, mindegy, ezt felszorom a Vernára. Szerintem nem maradt semmi. Jó. Elértem platóssal, mert be is akartam vásárolni. Megvan mindenünk? Várjál. Együnk egyet, nem? Megeszek egy ilyet. Le kell feküdnöm, bazze, az, hogy fölvegyem. Jó, egy pizzát bevertük, már is jobban érzem magam. Együnk egy sört is. Na. Úgy földobtam platóra a sörös üveget, Franco. Na, gyerekek, minden jó lesz. Keeper képben van. Nagyon. Jajajaj. Kíváncsi leszek, hogy fognak sikerülni a dolgok. Egyébként otthon tudok inni ugye a csapból is. De most lett egy csomó... Négy dob láda söröm, úgyhogy azzal el tudom. Ugye, arra kell a sör, hogy elmegyek valahova. A leginkább. De szerintem ezzel most kihúzom egy darabig, ugye? Elcsesztem az összes pénzemet, gyerekek. Na, várjál. Várjál, az mi? Ja, ott van a kormányt akarom. Csak a busz erre jusson, mert ugye nem is tudom melyik részbe. Még régen, amikor próbálkoztam, ugyanütött a busz, csak úgy zuhant.
Mentsünk hátul a buliba? Szóval akkor megy az idő egyébként, az a baj vele, nem? Hely, itt a lámpa, ott a zseblámpa, jó. Szerintem nem mentek, kemény leszek, mint az állat. Na gyerekek, adjál neki, várjál? Jó, gyerekek. Micsoda híd van? Hallod, azt mondjátok meg, miért van izé híd ennek az alatt? Mi a franc az? A differenciál, miért van a pontkocsi alatt? Na, oké. Okay. Állított tedd bele. Várjál. Úgy, várjátok, izék a kupakot ráraktam, vagy azt nem kell? Ugye megnézem. Szerintem nem raktam rá a kupakot. Ha nem hat. Lehet, hogy nem tenne jót. Oké, rajta van. Franco, indultunk. Most van két kanna üzemanyagunk, minden. Remélem mindent raktam. Vagyatok, hadd nézzem meg. Fel lehet itt ugrani. Most fel vagyok a pótkocsiba? Két kanna, minden van elvileg. Jó. Hát szerintem, megmondom őszintén, a dolog drive volt, hogyha fejlesztik a srácok, GK csapatka, akkor biztos vagyok benne, hogy... ez mi volt? Akkor biztos vagyok benne, hogy többet fognak elérni, mint ez a játék. Mert azért annyi idő alatt, amit itt fejlesztettek ezen, ahhoz képest azért vannak problémák. Nézzük, nem eljön a busz, mert ez meg vágtatabb, mint az őrült. Jó. Szerintem jó vagyunk. Fiat is felraktam mindent? Hát biztos felraktam be Ridge-t, nem? Vagy gondolom benne a táskába ilyen cuccokat belerakott. Jó van, nem látok semmire. Hát reméljük, hogy megvan minden. Maximum még jövünk majd egyszer a városba. Most látszok, most rá kéne jönni, hogy hol van ez a izé, hol van ez a hely, ahol ugye el lehet lopni az autót, mert még oda beugrunk. 60-es táblát nem fogjuk megdönteni itt a izét, hiába még is trafiznának, ugye földes útnak megyünk, nem autópályán. Az autópályát majd kitapasztaljuk majd a izére, másik verdával. Na okosban megnézzük akkor. Elvileg valami bekötőutat kell keresnem most jobbra, ugye? Stresszesek vagyunk egy kicsit, hallod? Ez kemény. Nincs egy cigarettám. Cigit kellett volna venni, azt hiszem az levezetés stresszt, ugye? Cigit nem vettünk. Mondjuk nem vettem? Erősen figyelem, hol kell lefordulnom, mert elcseszem. Erősen figyeljük. Szerintem még jóval odébb. Jaj, biztos írjátok ki, nem arra, itt jobbra, várjál. Nem, itt nem. Szerintem nem itt, hanem odébb. Hát reméljük nem cseszem, mert tényleg. Legkövetkező rész szerintem jobbra. De nem ilyen kis házikó, hanem ahol rendesen bekötő udvar. Vissza kell váltani, gyerekek, mert baj van. Várjál, bevegyünk itt? Megnézzük. Na menjél. Bemegyünk, maximum fordulunk egyet, jó van? Gyanúsan lehet, hogy nem itt kellett volna. Na, ha kijövök aztán, akkor fordulok egyet, de... ilyen gyanús. Nem. Nem, ez itt a tanyához vezet. Akkor adjunk neki. Következőnél vagy bejövünk. Jaj, de még jó. Szóval meg tudom nézni, mit parázok gyerekekbe. Fel tudom deríteni a terepet. Most azért van mindenem. Minden, ami kell, pénzem, az lukuk.
hosszosságban nem tudok beledögleni, ugye? Meg ilyenekbe. Mert ugye mi üritelem kellene, azt hiszem kísérni kell. Mivel kell? Valahogy kísérnie kell, vagy ugye megnézem. Fáradtak vagyunk, meg hosszosak. Ennyi a problém. Öregnek itt az üvegek alattam. Begurognak a üző pedálok alá. De várjál! Azt mit kell bevenni, gyerekek? Visszatesszük egybe. Aztán itt ezt megnézzük majd ezt a pajtát, szerintem ezt mondtam. Bálint. Küszköl a traktor. Jó, el vagyunk. Ah, meg kell fordulni egy gagyibbe. Kézifők. Csak nyugi gyerekek, mert ugye lehet izé. Lehetnek most darazsák, még nincsen éjszaka. Ide lehet kötni? Kár, hogy nem. Hirtem volna, ha lehet. A házban már masszívan neki, várjál. Várjál. Kitaláljam. A köpnek a legyek, halljátok gyerekek. Sebességbe hagyjuk. Jaj, most parázik a piper. Parázik a piper egy picit. Ajtól beteszem hát, hogy üljek a darazsak. Na. Az még. Keeper kitalálta.
Mindjárt jó lesz. Vigyel jó lesz. Kicsit hülyeségeket találok ki, de talán távműködni fog. Ugye tele van darázssal, úgyhogy nagyon nem akarok még beleszállni. Jogi, nem összetörni akarom. Most egy F9-et hadd nézzek meg. Jó, de jó ez a nézet. Egyébként ez tényleg, ez komolyan, ennek tényleg lehet létjogosultsága ebben a játékban, ebben a nézetnek, hallod? Talán átvált máshova. Vagy nem így akartam megoldani, úgyhogy leárult egy kicsit. Álljál le, Kipper, álljál le. Nagyon picit közel van, az a baj. Nagyon picit. Én úgy akartam, hogy a pautkocsi után bekötjük. Picit közel van. Mindjárt meg itt csinálja a Keeper. Kicsit a déblekom. Úgy. És te jó. Most lesz a jó. Végighúzzuk a traktorig. Ez az, gyerekek. Horror karaván indul? LOL. Na, indulhatunk. Semmi gáz. Keeper megoldja. Ez az. Na, kézifék. F9 a néha azért rákukkad. Hát, tök jó a néve. De nem tudom, el tudjuk-e húzni majd. Na, most itt látni. Horror karaván. Ez az, gyerekek, na! Micsoda, be van húzva a kézifék, úgy végighúzzuk. Jól van. Nincs is semmi problém. Dobok neki egy kettest. Nem kellett volna. Egyessel is szegény nem boldogul. De várjátok, a pajtába benézzünk, ugye mondta Bálint, hogy ott vannak GT kerekek. Hát igen. Indul a horror karaván Keeper Mode-ra. Az igen, csak a kéziféket mondjuk jó lett volna kiengedni. Lehet, hogy annyit csinálok, gyerekek. Elvileg éjszaka, nem tudom hány óra lehet, de biztos, ha éjszaka lesz, akkor 8 után álszanak a darasak, és el lehet őket pusztítani. És akkor meg lehet azt csinálni, hogy horror karaván stílusban Frankon nyomni, csak annyi, hogy kéziféket ki kéne engedni, vagy bekérek csumbantani a darazsakhoz, az annyi, hogy kiengedem a kéziféket, mert így nagyon nem akar menni a gép. Így nagyon nem szereti. De viszont ide benézzünk, oké, gyerekek, visszük a zseblámpát okosba. Na várja, álljál meg? Oké. Meg tényleg azt meg kell csinálni, hogy a... Na. Kiengedi a kéziféket a Vernával, mert ez így bajos. De egyébként jó a távolság, látod? Nagyon jó. Na nézzük, itt valami pajtát mondott a Málint, hogy itt van vannak GT kerekek. Bal oldalt azt mondta. Ó, azt a picsa... Hogy nem akartam csúnyát mondani, hallod? Fullos lesz a Verna, gyerekek. Ne vicceljé, ezt felszórom. Hó, köszi szépen! De várj, gumikat azt honnan szerzek rá? Le tudom műteni a gumikat az erről a másikról? Mert akkor oda is el kellene mennünk majd. Oda is el kellene mennünk. Gyerekek, a zseblámpát lehet... Jó lenne. De viszont tényleg a kéziféket ki kell engedni a izébe. Skodába, mert különben bajok lesznek. Várj, megnézem, hogy kell uríteni. Player control, várjál. Single hit, speak... Várjál, melyik az? Urine, P. Na. Jó. Hogy csak húgyoznom kellett. Ja, ez addig húgyoz... Jó van. Addig jól esik neki. Szeressük. Lehúgyozzuk a feldit, ha vár egyszer, Babbi. Na, ezek jó felnik, hallod?
Nem hiszed el. GT kerekek. Ide voltak ragva a gyerekek. Köszi szépen, Bali, nagy ötlet volt. Te ezt meg meddig fogja ezt nyomni? Még szivarog. Jó, nehogy elhagyjuk. Izé kellene akkor még a kerekekére kéne menni ki, izé házba, de ez most fogalmam sincs, hogy pontosan hol van. Azt tudom, hogyha hogy mennénk valamelyik bekötő úton balra, de az lehet, hogy akkor majd máskor. Majd elugrunk érte, az nem lesz messze, hanem elkezdjük összerakni a Verdát. Hát a gumikat csak föl tudom szórni majd, nem? Meg lehet, hogy erre más gumi kell, nem? Nem valami peres gumi kell erre? Ugyanaz a gumi lehet rá sem megy, mint az alap izére gép kerékre. A gyerekek, annyit kellene, hogy egyébként azt hiszem darást ki lehet írtani. Van izém, mi az? Azzal a tűztelenítő. Minek nevezik a tűztelenítőt? Paraltóval. Nem érdeke, nem adom fel. Nem adja fel a keeper? Nem adja fel. Jó vagyunk. Picit várunk még. Aztán akkor utána... Tényleg a kéziféket okosba ki tudnám engedni? Okosba? Hát van már 8 óra, vagy mennyi? Mikor megy le a nap itt? Hát húzzuk még egy kicsit, azt utána majd, nem? Ajtó be. De ajtó be. Enter. Egy kicsit elder indul a gép. Jó, megvannak a kerekek. F9-es nézet, ez egy csolál. Oda nézé. Figyelj! Egy fordulunk ki az útra. Egy fa mögül néznek minket, épp csinálunk. Ki kell engednünk a kéziféket, vagy gyerekek. Ez így nem lesz buli. Mert válítom egyre, és azt megnézzük kintről. Elkoptak a kerekeik, hallod, adnak a Skodára. Jaj, most bevent az árokba oldalt. Hol... Nem tudom, mi történik a Skodával. Tényleg egy külső nézetet, hogy nem hiszem, hogy nem tudtak belerakni. Nehéz lett volna. Nem, jó helyen megy, jó. Gyerekek, nagyon jó. Egy kicsit annyi, hogy... Kicsit izé ki kell engedni a kéziféket, aztán már szállni is fog. Jó lesz ez, srácok. Figyeljetek, az az igazság, hogy szerintem itt elvágom a videót, aztán majd írjátok meg, mi a szitu, jó? Mi a szitu, hogy vagy? Na. Köszi szépen. Behúztam? Oké, be. Na, csubi csőtészta!